Egy ifjú vidi szurkoló pár a mérkőzés napján házasságot kötő Mónika és Csaba indította útjára a labdát, a vidi DVTK bajnokin. Csapatunk igyekezett kedves ajándékkal megletni az ifjú pár, Paulo Souza gárdája fantasztikusan kezdett a DVTK ellen. A harmadik percben jegyezhettük az első helyzetet Horváth Gábor baloldali beadása után Nikola Mitrovics kevés előtt a Diós Győri kapu mellé, majd néhány másodperccel később Sándor György ballábas lövése jött vissza a kapufáról, a kipattanott André Alves lőhette rá, néhány centivel tévesztett csak brazil támadónk. A 8. percben újra Alves lett a főszereplő, üggyel bajjal mentettek előle a diósgyőri védők, majd a 10. minutumban Horváth Gábor fejese került el kevéssel a DVTK kapuját. A 17. percben Sándor szolgálta ki remek labdával André Alvest, támadónk próbálkozása ismét csak centikkel került el a diósgyőri kaput. A 18. percben Dusan Vasiljevic szerzett labdát, nem először a mérkőzésen, addig-addig forgolódott, míg lerázta magáról az összes diósgyőri védőt, lövése a keresztléc fölött zúgott el. A 21. percben aztán már nem volt kegyelem, megszerezte a vezetést a Videoton. Gosztonyi nagyszerű cserekkel játszotta tisztára magát a bal oldalon, remekül centerezett, André Alvesről teljesen megfeledkeztek a védők, ez pedig végzetes hibának bizonyult diósgyőri szemszögből. Brazil támadónk 7 méterről nagyon szép mozdulattal bólintotta a labdát a kapuba, 1-0. Nagyon fontos volt ez a gól, Gosztonyi remekül csinálta meg magának a lehetőséget a szélen, és amikor beadta, láttam, hogy a védők elég távol vannak tőlem, így tudtam, azonnal cselekednem kell. Elfejeltem a labdát, és szerencsére be is akadt a hálóba. A kaposvári meccs után nagyon fontos volt, hogy javítsunk, így ez a gól nagyon kellett, hogy megszerezzük a vezetést. A 23. percben kis hián jött a második vidi gól. Alves lőtt a bal oldalról, a vendégek kapusa Iván Rados csak kiütni tudta a labdát, mely Sándor Györgyről a kapufára pattant. Vasiljevic még visszatette a labdát, Sándor újabb próbálkozását azonban már blokkolták a védők. A 31. percben ismét a bal oldalon futott a vidi támadása, Gosztonyi lőtte be középre a labdát, támadóink elől ismételten a fehérmezeseknek kellett tisztázniuk. A második félidő is vidi helyzettel indult, a 48. percben André Alves bolondította meg a védőket a bal oldalon, beadását a berobbanó Sándor György kevéssel fejelte mellé. A folytatásban a Diósgyőr is igyekezett kijönni a szorításból, főleg George Menugong révén próbálkoztak a vendégek, Thomas Tuivel azonban hárította a lövéseket. Mindeközben az 57. percben ismételten Alves került helyzetbe, az egyik védő az utolsó pillanatban csúszott be és mentette meg kapuját a második fehérvári góltól. A 78. percben Sándor György nagyszerű labdával ugratta ki Nagy Dánielt, a kifutó Iván Rados nagyszerű ütemben érkezett, így tisztázni tudott középpályásunk elől. A 85. percben Budovinski szabad rúgása került el Tuivel kapuját, majd nem sokkal később a Vidi is lőhetett egy szabadot, Álvaro Bracsi pedig 25 méterről fantasztikus gólt ragasztott a diósgyőri kapuba, a labda mind a két kapufát érintve vágódott a hálóba. Nagyon szép gól sikerült lőnöm, aminek természetesen nagyon örülök, hiszen ez volt az első gólom Magyarországon. Sokat gyakorlom a szabadrúgásokat, most is tudtam, célba kell vennem a felső sarkot. Amikor elrúgtam a labdát, már éreztem, hogy ebből akár gól is lehet. Szerencsére a kapufa velünk volt, és két pattanás után beakadt a hálóba a labda. Dupla az örömöm a meccs után, hiszen sikerült betalálnom, ráadásul a csapat is megszerezte a 3 bajnoki pontot. A rendes játékidő letelte után néhány másodperccel Nikolic Nemanja lőhetett 14 méterről, csereként pályára lépő támadónk ballábas lövése kevéssel került el a diósgyőri kaput. A vége így maradt 2-0, csapatunk megérdemelten gyűjtötte be a 3 pontot.